alakul, most már csak egy óra, és repülünk. 45 perc. 45 perc és repülünk. Az az érdekes különben, hogy így, ahogy nézegetjük az embereket, vannak maszkosak, meg vannak, akik nem hordanak maszkot. Úgyhogy ez a koronavírus egyelőre még nem tűnik úgy, hogy annyira benne lenne az emberek tudatában. Egész kényelmes, nincs valami fejedelmi lábtér, de ugyanakkor a lábam nem is éri az előttem lévő ülését, ami mindenképpen fejlődés egy fapadoshoz képest. Van ilyen entertainment systemünk, habár van tabletünk is, úgyhogy inkább azon nézünk filmet. És hát esik, ahogy esett az elmúlt pár hónapban, úgyhogy nagyon reméljük, hogy jobb időnk lesz Egyiptomban, egy kis napsütés igazán elférne. Na tehát most az történt, hogy a monitor magától bekapcsolt, és nem tudom, hogy mennyire hallatszik, de ez egy ima. Tehát elmondták az utazók imáját. Tehát felszálltunk, nem sok látszik, még próbálunk a felhők felé verekedni magunkat, viszont egy kis érdekesség, hogy vannak ugye filmjeink, és ezeknél a filmeknél, vagy a filmekben vannak világi filmek, akármilyen furán is hangzik ez, és vannak külön arab filmek, végtére mégiscsak egy egyiptomi járaton vagyunk. És az arab filmeken belül vannak a legújabban megjelentek, illetve a klasszikusok. Úgyhogy itt vannak a arab filmek. Azon töprengtünk itt Kingával, hogy ugye van ez a globális felmelegedés, és hogy most már nincsenek plastik zacskók, illetve plastik evőeszközök. Úgyhogy fémevőeszközöket kaptunk, de ez azért is nagyon érdekes, mert ugye nem lehet szúróeszközt felhozni a repülőgépre. Tehát most értem a logikát mögötte, de azért egy kicsit olyan ellentmondásos, hogy ha éppen nagyon szúrni, döfni akarnánk, akkor ez kiváló lenne hozzá. Na, megérkeztünk, itt vagyunk a szálláson. Aha. Igen. Most nem tudom, hogy mennyi látszik belőle, de egész kulturált. Hát azért erősen véleményes volt ez a kairói út a reptértől idáig. Ez itt a fürdőnk, egész korrekt, rendben van. Hát kint nem hiszem, hogy sok látszik, de majd reggel megnézzük. Hát az a lényeg, hogy Kairó azért le van pukkanva, tehát jártunk már meredek helyeken, de ez az út a reptértől idáig azért erősen véleményes. I've been through a whole lot. Trial, tribulation, but I know God. Satan wanna put me in a bow tie. Pray that the holy water don't go dry, yeah, yeah. As I look around me, so many motherfuckers wanna down me, but ain't no me gon' never drown me. In front of a dirty double mirror, they found me, and I love myself. The world is a ghetto with big guns and dicky ties. I love myself, But they can do what they want whenever they want, I don't mind. I love myself, He said I gotta get up, life is more than suicide. I love myself. One day at a time, sun gon' shine. Everybody looking at you crazy. What you gonna do? Lift up your head and keep moving. Or let the paranoia haunt you. Peace to fashion police, I wear my heart on my sleeve, let the runway start. You know the miserable do love company. What do you want from me and my scars? Everybody lack confident, everybody lack confident. How many times my potential was anonymous? How many times the city making me promises? So I promise this, I love myself. The world is a ghetto with big
bomb in the street and a gun in the hood and a mob of police and a rock on the corner and a line full of fiend and a bottle full of lean and a motto on a scheme, yep. These days of frustration keep y'all on tuck in rotation. I duck these cold faces, post up, feed 5-4 for bases. Dreams are reality's piece. Blow steam in the face of the beast. The sky can fall down, the wind can cry now. The strong in me, I still smile. I love myself. The world is a ghetto with big guns and dick inside. I love myself. But they can do what they want whenever they want, I don't mind. I love myself. He said I gotta get up, life is more than suicide. I love myself. One day at a time, sun go shine. Walk my bare feet, walk my... Na tehát eljöttünk ide is, bakancslistán egy újabb tétel, Sphinx és a gízai piramisok. But they can do what they want whenever they want. I don't mind. I love myself. He said I gotta get up. Life is more than suicide. I love myself. One day at a time. Sun don't shine. I went to war last night. With a heart of medic weapon, don't nobody call a medic. I'ma do it till I get it right. I went to war last night. Megyünk ebédelni. Yeah. Megyünk ebédelni, nagyon tuti. Átjöttünk Kairónak egy igazán kicsi részén, szeletén. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy ez erősen durva környék. Amikor megérkeztünk, fejben Romániához hasonlítottam, de az az igazság, hogy Románia fényévekkel előttük van. Ez nagyon le van robbanva. Nagyon nagy a szegénység. I've been dealing with depression ever since I had a lesson. I can never get the blessing. I can never see the message. I can never take the lead. I can never rub and weave from a negative and letting them annihilate me. And it's evident I'm moving at a medium speed. Finna run into a building, lay my body in the street. Keep my money in the ceiling, let my mama know I'm free. Give my story to the children and a lesson they can read. And the glory to the feeling of the holy unseen. Seen enough, make a motherfucker scream. I love myself. I lost my head. I must explain what the blood say. Jungle inside, get myself again till the well runs dry. Én tudjáért végig sem tudnának menni. Nem? Hát akkor készül. Megérkeztünk a Elgizai vonatállomásra. Megérkeztünk igen a kairói vonatállomásra. Innen most egy 14 órás vonatút vár ránk. Ha minden igaz, akkor ugye nem lesznek alvófülkék, de állítólag akármit is jelentsen, egy luxus vonattal fogunk menni. Volt opció, hogy repüljünk, de az drágább volt, úgyhogy marad a 14 órás vonatút. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy. Mivel hogy első osztállyal, illetve ilyen luxus akármivel utazunk, ezért itt biztosítottak a számunkra egy várót. Ahogy látjátok, ott van fent, hogy ez egy ilyen first class lounge. De hogyha megnézitek, akkor azért van hagy némi kívánni valót maga után. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might
vagyunk. Elváráson felüli. Ahhoz képest, hogy milyenek voltak az előző vonatok, igen, ez egészen korrekt, ebben fogunk 12-14 órát utazni. Igen. Tehát van lábhelyünk, nagyon jó, hátul tudjuk engedni az ülést, egész kényelmes, de a legjobb, Van tévé. igen, Magic, hopp, Egyiptom, odafigyeljél, wow, na ez a nem mindegy. Duh. I'm the bad guy. Eltelt 11 óra. Nagyon hosszú volt az éjszaka. Hátunk, nyakunk, lábunk, mindenünk elállt, viszont kaptunk reggelit. I like it when you take control, even if you know that you don't own me. I'll let you play the role, I'll be your animal. My mommy likes to sing along with me, but she won't sing this song if she reads all the lyrics. She'll pity the men I know. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make your mom. Megérkeztünk, itt vagyunk a hajón, tehát azt hiszem itt fogunk most eltölteni 2 vagy 3 napot, éjszakát. Nem egészen olyan, mint amilyennek elképzeltük, Kinga egy kicsit csalódott. Azért, amit megtanultunk eddig Egyiptomról, hogy az ő szemükben a luxus az azért nem egészen az, mint a mi szemünkben, az európai ember szemében, de szerintem vállalható. Nincs ezzel semmi gond. Inkább az lesz a lényeg, amiket látunk, nem az, ahol alszunk. Sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh. Mai napunk első úti célja. Délután 3 óra van. A hosszú vonatút után engedtek egy kicsit pihenni bennünket. Azt hiszem most valami hajóútra jöttünk, Asmannál vagyunk, vagy mi a neve a településnek. Kellemes idő van, nincs túl meleg, egy ilyen 24-25 fok. Mondjuk tegnap sikerült leégnünk, úgyhogy most előrelátóbbak voltunk, és befújtuk magunkat ilyen sprayjel. I'm the bad Állítólag azt mondják, hogy ide csak 2 ember léphetett be, a király és a főpap. A főpapnak minden nap kellett imádkozni az istenükhöz, de amúgy soha senki. Szóval, ha úgy vesszük, most elég kiváltságos helyzetben vagyunk. Elég félelmetes belegondolni, hogy több ezer éves falak között mászkálunk. when you get mad. I guess I'm pretty glad that you're alone. You said she's scared of me? I mean, I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne.